Srácok, lányok, ebbe a videóba Matexsal fogunk Eternal Night-ozni, és azon belül a story mód második éjszakába fogunk menni, mert most gyorsan megcsináltuk Matexsal az első éjszakát. Szavaztok. Csodja, skippeld. Elemtartót úgy fogom így berakni, ja, vennem kell. Vrissarcsot meg elemtartót vennem kell. Mindegy, elemtartót én vettem, elemtartót. Headlightot én veszek. Nem biztos, hogy beraktam. Tök random friendek. Itt a lámpa mögötted. Nem rakta be a fejlámpát, de a elemtartót szerencsére, igen. És már megy az éjszaka. Ezelőtti night. Amúgy ugyanaz, csak... És amúgy ez szó szinte egy FNAF, nem tudom, hanyas épületnek a kopia. Amúgy igen, de itt a security room nem annyira. Csavarhúzó meg majd találni kéne. Hát de ott középen elbédlő rész, igen, vagy az egyes? De egy... Igen, csak úgy... Csak ottani kettő oldalról, ugyanígy kettő folyosó van így. Egyenesen középről ittem meg, ugye nem? Elbírod hozni? Van elemtartód? Akkor jó. Amúgy az a baj, amúgy nem tudom, hogy most itt bírnak lenni amúgy. Animatronikok közül tudod. Thanks. Freddy tud lenni most, vagy nem? Oda megyek közben Puppeterhez. Aha, Puppet már fogy így simán is most. Ó, Freddy. Jó van. Találtál be olyan, amivel a ládát lehet kinyitni, azt a... Mi a neve annak? Nem tudom annak a szerszámnak a nevét. Az. Én se már Freddyt megtaláltam. Ó, elem. 67 coinom van. Nekem 67. Csá. Macrosba lesz, mert... Nem akar. Ne. Nincs ott a izé. Meghallotta. Levi, ne. Rám gyommi. Levi, gyere be, gyere be, gyere be. Hát, védjél már, szóljatok, hogy elmenni az áron. Puppetet fel kell húzni. Puppet. Puppet amúgy a legidegesít. Közben látva, amit én feltöltöm. Megbalogtam. Mit csinálsz? Kodjasz Backroomsba. Oké. Body. Nem baj. Nincs itt a húszpavnótunk, így csak. Látom be. Úgy vedd fel azt a vajas küldit. A sőtkomsat erről is. Vagy mi? Mi tában van ottan tudod sokat. Úgy inkább amúgy ne sprintelj, hanem majd body elől sprinteljünk. De lassan tud. Piros fények. Bonnie, te vagy az? Persze. Ott megy Bonnie. Megtaláltam! Gyerünk. Ládákat keressük meg, azt nyitogassuk ki, jó?
Ó, shit, Bonnie itt van. Engem akkor gyere a kusias. Ez jön. Hát kinéz az ajtón, visszafordul. Gyere már velem a ládától. Ó, papeten húzni kell, gyere már be középre, védjél már. Hol vagy? Akkor szólj, hogy valaki jön. Olyan lassan húzza, mert elkezded, azt utána kezdi már csak el vinni rá, ami után tudod elkezded nyomni. Mindegy, pár darab ládát felmutatjak, már nem emlékszek, hogy hol voltak, de kettőt aztán biztos. Ó, cupcake! Ó, csika, igen, van cupcake. Ó. Tényleg megy elfele az áram. Arra vagy. Igen. Na, el is ment. Olyan sötét van, Levike. Sötét van, és meg ne szólaljál te. Ó, cupcake. Megkapcsolni. Csika itt megy mögöttem és a pult alatt. Itt egy fuse. Én mellettem Csika most ment el. A Foxy most megy el. Foxy. Merre vagy? De akkor fuss. Merre vagy? Jó, Foxy megy lefele. De Foxy is itt járt el. Foxy megy feléd. Bonnie merre megy? Jó, csak Foxy meg pont befeléd megy, én meg inném amúgy a fuse-t. A Foxy te befeléd megy. Hozzád megy amúgy a Foxy. Mi? Csukd be az ajtót. De attól még amúgy átvisz éjszakán. Ott vannak a cuccok amúgy a szekrény előtt, de tudod ott a sarkon. Ahogy megy a mi roomunk felé. Security felé. Hát de úgy rám, így lassan után meg ráncsa erőből. Nincs is kivágás. Még világítottál, úgy látom. Mié? Még egyet, akkor próbáljunk meg. Egy kört próbáljunk meg. Ha ezt lejátszkolsz, akkor már tényleg vége akkor videónak. Hát, hogyha sikerül most is, Foxy nem tépi ránk. Skippelsz? Megint battery packet kell vennem. Headlight.
Van headlightom. Lámpa. Itt van. Fotokamera. Kell fotokamera? Itt van nálam, adom. Hozzád vágtam. Már most körülnézek erre fel. Értem melyik oldal. Elemet? Hun! Jó, te arra mentél egyenesen? Nálam van elemtartó. Csáfoxi. Van olyan drótvágod? Az szuper. Merre vagy? Mennyi ládát találta eddig? 3 láda van összesen. Itt van egy. Hát a kajáda. Hát a pizza. Yes. Úgy van headlightom, azt nem is használ. Arra pont onnan jöttem elébb. Az Bonnie ott? Aha. Jó, elkezdem akkor húzani. Oké, majd csak jobbról tudsz bejönni. Persze. Sikítozáshoz kint ültek. Úgy van csavarhúzó nálam. Kinyitom ezt a ventet, kedvenc ventedet. Ki van nyitva, szívesen. Merre vagy? Amúgy nézd, amúgy szerintem mások itt lesz középen, tudod, a középső rúmnak. Bonnie! Merre vagy? Középről? Bújjal egy... És Bonnie? Én itt vagyok bal oldalt. Hol vagy? Jó van. Olyan fekete szék van itt. Nézd mi van. Tessék. Hozzád van. Bonnie. Gyere inkább. Mire készülsz, Bonnie? Ne guggolj. Akkor Freddyt megy. Vigyázz, mert hátra fordul. Gyere be! Mi van? Mit mondtál? Verdből vagy mi van? Jó. Merre vagy? Oké. Ó, papeten húznom kell. Papet? Vagy ott középen, ott a asztalok közt. Komolyan nem voltál gamer szobába? Milyen gamer vagy te? Én gamer vagyok, és nem közt. Bonnie. Ennek oldalról. A csika itt áll a ventem előtt. Átlóg a lába. Az a 3 lábújas lába. Még 2-t megnyitottál? Csak 2-t?
Hát, na. Félek, de a Kotaku fog elmenni, mikor paketben húzok. Igaz, Levi? És mi nem ment el? Na, most kell. Már vagy. Hol? Vagy a csendben vagy? Nem vagy. Melyik? Melyik? Ott a backrooms? Jó, kezdünk. Mindenki arra jár, Bon is. Egy fuse ott van, oké. Itt papetet húzom. Csak erre jössz. Látom. Az, úgy volt. De, hallod? Sajnálom, hogy Bon is, te ezt nem akarod. csak tudják, hogy itt vagy. Elmegy Bonnie, ilyen boxi. Bonnie utána mászott. Épp a vendbe vagyok. Meghalta? Nem baj, mert ha én túlélem, te neked is megadja. Elmegy Bonnie. Erre mi történik? Foxos visz, megfordul. Foxos? Fox Post? Az, Foxos. Be kell, hogy jöjjön oda. És nem kell, hogy nézzem. Te oda, nem oda el tud megfordulni. Nem. El is ment. Itten ő nem vadászk. Hallod, én átlátok a falon. Nézd. Hát, nem tudom. Bagos. Ott van Freddy. Bonnie amúgy... Ott a kápkék, látom, hogy ott pattog. Bonnie amúgy mit csinál annál a ventnél? Ó, Ott előttem, ott a asztaloknál, nem látod a fényét? de, mit pattogok? Jó, te egyszer meg... Hol? Ott van ez, ott világ. Én nálam nem. Ott van. De most az engem nem nagyon zavar. Igen. Nálam. Mit csinálsz? Ne! Te nálam olyanokat csalsz. Mi? Eltűntél nálam szó szerint. Csika egy elkezdett így lefelé szaladni, aztán így befordult az ajtón, és rálépett a headlight-ra. Headlight. Vagy light headlight. Jó, akkor mi ennyik lettünk volna, srácok. Iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, mivel én elkapom. Mi ennyik lettünk volna, de szevasztok! Sziasztok!